Köszöntöm Önöket! Gyülekeznek a gyerekek a Szent Ferenc Alapítvány árvaházainak ebédlőjében, itt Déván reggeliznek éppen. Ma az ő történetüket meséljük el őszintén. Jöjjenek velem! Míg alig bújt elő a nap a dévai vár mögött, Böjte Csaba árvái már is a kantén felé veszik az irányt. Katonás sorban mennek, és mindenki betartja a rendet. Egyikük a csészéket, másikuk a tányérokat rakja szét. Itt mindenkinek ki kell vennie a részét a munkából. Mivel tanulni teli gyomorral lehet, ezért csak nagyon indokolt esetben lehet kihagyni itt az étkezést. Ami minden esetben egy közös imával kezdődik. Előrisztél meg az éjjel, maradj ma is velem. Itt szokott lenni a szilveszteri bál, amire mindig felkészülnek, meg szüreti bál, meg mindenféle egyéb. Ilyenkor az asztalokat félre rakjuk, és akkor... Kezdődhet a mulatozás, a vidámság és a móka, hisz ez az, amire szüksége van az itteni gyermekeknek. De ehhez az elmúlt évek alatt sok mindennek meg kellett történnie, hogy így lehessen, meséli Csaba testvér. Az, hogy volt a kolostor, az, hogy ehhez így köré gyűlt minden, az gyakorlatilag ilyen több embernek a munkája, vagy több évnek az eredménye. Gondolta egyébként akkor, amikor elindította, hogy majd egy ekkora hatalmas szervezetté növi ki magát? Hát én nem tudom, hogy például Ronaldo, amikor focizik, hogy el tudja gondolni, hogy majd 26. percben, hogy előre szaladok, és akkor jön egy labda, és akkor pont ott lesz, és a kapura lövöm. Azt gondolom, hogy játszik, és az élet valahogy egy ilyen nagy játék, és azt gondolom, az a fontos, hogyha nettalán megjelenik egy labda, és a kapu is üres, akkor hát merjük ráhúzni. Böjte Csaba története talán akkor kezdődött, amikor 1982-ben a Ceausescu rendszer legnehezebb időszakában titokban jelentkezett a ferences rendbe. Édesapja költő volt, aki egy verse miatt 7 évet kapott. A börtönben elszenvedett kínzások és egyéb megpróbáltatások következtében szabadulása után meghalt. Csabának ez alapvető momentum volt annak megértésében, hogy a baj nem az emberben, hanem a tudatlanságban lakozik. Ennek hatására döntötte el, hogy ő ezen változtatni fog. Több helyen eltöltött papi szolgálata után 1992-ben Dévára helyezték, ahol jelentős fordulatot vett az élete. Oltalmába fogadott néhány utcagyereket, és a lakatot leverve az elhagyott és évtizedek óta üresen álló ferences kolostorba költöztek. A román hatóságok ellenezték ezt a lépést, és többször felszólították az épület elhagyására. Böjte atya válasza az volt, hogy a gyerekeket rakják az utcára a rendőrök. Ez nem történt meg. Az árvákat befogadó ferences rendi szerzetesnek hamar híre ment. Már a tevékenységét elismerik egész Erdélyben, Romániában, Magyarországon, Nyugat-Európában, sőt a tengeren túl is. Az alapvető életfeltételeken kívül ma a gyermekek taníttatásával is foglalkozik, amiben vallási és erkölcsi nevelésük is beletartozik. Én meg vagyok győződve, Isten jó világot teremtett. Kicsit úgy gondolom, mint egy nagy pázli, ami egy kicsit össze van azért kutyulva, de minden darabnak megvan a helye, a szerepe, és biztos, hogy minden darab meg is van. Tehát én most is azt mondom, hogy ha van valahol egy gyerek, aki azért sír, hogy már valaki engem úgy ölbe kéne vegyen, biztos, hogy van valahol egy nő, egy család, meg azért sír, hogy milyen jó lenne egy aranyos kis gyereket kicsit meggyámbászni, ölbevenni, nevelni, szeretni. De mi volt a legmegrázóbb, amivel még ön is úgy szembesült az elején, vagy amit, hát nem is azt mondom, hogy nyilván fel lehet dolgozni, csak hogy ami úgy megdöbbentette, hogy mik vannak a világban. Volt ilyen? Hát most reggelig lehet mesélni erről, tehát mert mindegyik gyerek egy tragédia, tehát az biztos, tehát hogy nem jó, nem szép az, ami velük történt, vagy hogy mondjam, tehát Romániában egy gazdasági csőd volt, az ország összeomlott, hát ugye kiderült pillanatok alatt, hogy a használt, nyugati autó jobb, mint a vadonatúj Dacia, és akkor logikus, hogy mindenki azt akarta venni, hogy tehát ez a prés megszűnt, akkor ezek a gyárak szabad esésbe dőltek össze, tehát és ha nem kell az autó, akkor nem kell mindjárt a vas kombinát se, akkor nem kell a szénbánya se, és ezek így, mint egy dominó összedőltek, és hát volt, aki nagyon ügyesen talpra esett, és lavírozott ebbe a
masszával, de egy csomó ember egyszerűen nem tudott talpra állni, tehát ugye ő dolgozott a bányába, sokat keresett minden, aztán most akkor nincs munkahely, elmehet napszámba, sokkal kevesebb pénzé, ez derogált nekik, elkezdtek inni, addig is ittak, de akkor most így felfokozódott ez az egész dolog, és tényleg nagyon sok család széthullott, és hát volt, amikor a gyerek nem volt, ahova hazamenjen, és akkor az utcára került. Természetesen ma is sok gyermek kerül az utcára Romániában, folytatja Csaba testvér, de a mai helyzet valahogy mégis más, mint a 80-as években. Akkor az egész társadalom nagyon ki volt vérezve, tehát hogy mondjam, tehát nem volt munkahely, nem volt pénz, nem volt élelem, nem volt ruha, tehát nagyon nagy szegénység volt, tehát az úgy gondolom, hogy ha én most lennék 20 éves és dévai plébános, nem kellene ilyen feladatot felvállaljak. Tehát, hogy mondjam, mert ma egészen más a politikai, vagy a történelmi, vagy a gazdasági helyzet, akár itt Erdélyben is, Romániában is. Úgyhogy akkor ezt kellett csinálni, és ezt elindítottuk, és ugye hát szépen nőnek a gyerekeink, sokszor kérdezik, hogy mi lesz 20-30-50 év múlva, hát én mondom, hogy én nagyon-nagyon remélem, hogy 10-20 év múlva, tehát nem ilyen típusú gondokkal fog kelleni küzdjön, akár Erdélynek sem. Azt mondta nekem, hogy ritka a hóesés itt, mert tényleg gyönyörűen esik. Nem? Hát nem csodálatos szép. De azt mondta, hogy ritka. De azt gondolja az ember, hogy itt nem ritka az ilyen szép hóesés. Hát őszinte legyek, én még ilyen nem láttam nyilván. Amit rögtön meg is örökít az utókor számára, mivel mással, mint mobiltelefonjával, amit mindig magánál tart. Szokott egyébként dokumentálni így a dolgokat? Igen, hát a világ körül, amikor utazik? Most úgy van, hogy én nagyon-nagyon fontosnak látom, hogy tudjunk gyönyörködni. Tehát, hogy a gyerek olyannak látja magát, ami ennek az én szemem tükre mutatja, de mindenki így van. Tehát ha hazamegy ön, és a férje szépnek látja önt, ő megszépül. Ha a férje egy vén banyának látja, akkor megcsúnyul. Na, hát ez így van, és én elmondom, hogy pedagógusnak ez a legelső dolga, jaj, de szép, vagy mindjárt beléd harapok. Na most ezt nem kell mondani, ezt a szemem tükre kell, hogy mutatja. És a gyerek, ha ezt érzi, hogy benne tudnak gyönyörködni, hogy őt szépnek látják, okosnak, ügyesnek látják, hát akkor megnyugszik, és akkor elkezd tanulni és kibontakozni. Az elmúlt 25 év alatt sok minden változott Déván. Akár a segítségre szoruló gyermekek száma, a kis plébánia területe is a többszörösére duzzadt. Azon a folyosón, ahol régen egykoron ebédeltek, most az alapítvány munkatársai szorgoskodnak. Ők az én szemem fényei, nélkülük itt megállna minden. Tudniillik, Csaba testvér a munkatársait azon gyermekek közül választja ki, akik korábban az otthon lakói voltak. Ilyen Pápai Noémi is, aki 6,5 éves kora óta van itt Déván. Jelenleg a több mint 2000 gyerekkel járó papírmunkát kezeli, gondozza. Ő már ült a nyakamba is, hát nem ilyen nagy kiadásban. Hány éves volt, amikor megismert? Hány éves volt? 6,5. És akkor ő leérettségizett, ő diákunk volt, és akkor utána elment egyetemre, pont ezt tanultam, amit itt csinál, szociális munkás, és akkor mostan intézzük itt a gyerekeknek a gondjait, bajait. Hát persze most már jobban ért hozzá, mint én, mert én most már ilyen nagytatai műszakban dolgozok, és akkor amikor próbálok így, egy-egy gyereknek intézzünk ezt, aztán így van a törvény, ez van, ez kell, így kell csinálni, úgy kell csinálni, és akkor jön egy kicsit megnyugazgassam, de aztán valahogy mindig megoldjuk a problémákat. Mi az, ami miatt bekerült, vagy ami miatt úgy hozta a sorsa, jó Isten, hogy találkozott vele? Sajnos a szüleimnek nem volt jó anyagi helyzete, el is váltak, többen voltunk testvérek, én voltam a legkisebb, és nagymamám arra gondolt, hogy legalább a legkisebbiket meg kellene menteni. És akkor elhozta Dévára. És azóta itt van? Igen. Tulajdonképpen. Csaba testvér azt mondja, hogy a gyerekekből lett munkatársai nélkül az elmúlt évek alatt nem nagyon boldogult volna. Minden törvényt ismernek, nem ismerik a lehetetlent, és minden nehézséggel megbirkóznak.
Hogy mennyire közösségi ember Csaba testvér, azt maga a jelenléte bizonyítja a legjobban. Amerre jár, mindenkit jókedvre derít, akárcsak engem, kávézás közben. Igazából van nekem itt 6 sárkányom, hogy minek kéne egy 7. is. De a humor az nagyon hozzátartozik a lényéhez, az életéhez. Ezt honnan örökölte? Otthonról, családból, apától, anyától? Hát mondhatnám azt, hogy mi nekünk itt Székelyföldön ugye a sors az nem kapatott annyira el, tehát hogyha nem tudnánk kacagni, vagy nevetni a saját gondjainkon, bajainkon, akkor nagyon nehéz lenne az élet. Tehát, hogy mindig is mondtam a gyerekeknek, kollégáknak, bárkinek bármilyen gondja van, nyugodtan jöhet hozzám, ha nem is tudom megoldani, de legalább egy Székely bácsis viccet elmondok. Az életben minden dolgot nem lehet megoldani, de tovább kell menni, és ha lehet, jókedvel. Ezt szokta tanítani Böjte Csaba a gyermekeknek is. Oda jön az egyik kislány, és azt mondja, hogy Csaba testvér, hát anyukám, eltelt a nyári vakáció, miért nem hívott fel legalább telefonon? Most erre mit tudok én mondani? Nem tudom megoldani a problémáját. Hát mondta, te milyen borzos vagy. Azt mondja, nem is borzos. Mondom, dehogy nem, azzal jól összeborzolt. Az orrán egyet csavartam, feldobtam, kifogtam, átölelte nyakamat, adott egy nagy puszit, és kacagva tovább mentünk. Tehát nem mindig lehet megoldani a problémát. De én azt gondolom, hogy jókedvel, derűvel miért ne lehetne tovább menni. Az életben nagyon sok a probléma, a gond. Nem kell mindent megoldani, elég elmenni mellette. Ez a praktika neki mindig bevált, mondja Csaba testvér. Amikor én 90-ben itt összeszedtem a gyerekeket, és hát ugye ez egy probléma volt, ugye, hogy én római katolikus magyar pap vagyok. Hát ezt identitásomat nem akartam, és hát én nem tudok ortodox román gyerekeket nevelni. Tehát én azt tudom továbbadni, ami én is vagyok. Amúgy román állami intézet itt rengeteg volt, én a magyar származású gyerekeket szedtem össze. Mostan én tudtam azt, hogy én ilyen kicsi vagyok, a probléma olyan nagy, ezt csak humorral, jókedvel és nagy-nagy szeretettel lehet. És az mindig sikerül? Bocsánat, hogy a szavába vágok. Vagy azért van olyan, amikor nagyon nehéz, mert azért van olyan, amikor nehéz lehet túllépni rajta, nem? Ha igazságtalanul érik az embert támadások, és biztos, hogy olyan is volt ebben az időszakban. Sőt, hát a támadások nagy része az ilyen. Hát úgy van, hogy most az ember bemegy egy megyei tanfelügyelőhez, hát akkoriban az akkora személy volt, akkora funkció volt, egy ilyen magamfajta kis, útszéli ember, hogy én nem tudtam más hangon, csak szeretettel, jósággal beszélni vele. És én azt láttam, hogy, hát ezt már sokszor elmondtam, de lehet, hogy érdekes, hogy hát semmiképpen nem kaptunk mi működési engedélyt. Már működtünk már rég, de csak felszólításokat kaptunk, hogy illegálisan elfoglaltuk ezt az épületet. 99-ben adták vissza papíron, tehát tény az, hogy vagy közel 10 évig mi úgy, illegálisan működött. Igen, egy állami intézetről levertük a lakatot, és bekötöztünk. Tehát szóval, hogy mondjam, persze az állami épület az teljesen romos volt, de ez tény az, hogy mégiscsak terület, az épület az övéké volt papíron. Nos, hát ugye, hát mit tudok ilyenkor csinálni? Hát, összeszedtem egy csokor gyereket, csokor virággal, elmentünk a polgármesterhez. Hát ugye, kedves polgármester úr, ugye Mircsának hívták, és akkor volt a születésnapja, vagy névnapja. Na, bementünk a gyerekekkel, és mondta, a gyerekek, ő a város polgármestere. Ő a legjobb ember. Én is rászavaztam. Meg se választották volna, nem ő lenne mondta románul, táta orásul, az a város atya, szegények gyámla, árvák vigasztalója. Én, ami jó szót tudtam, én mind rámondtam. Hát, nézett olyan nagyon furcsa, mondta, a gyerekek, most akkor énekeljünk neki. Névnapja van. Gyerekek, hát nézték azt a nagy-nagy jó embert, énekeltek neki,
az irodából kijöttek a lányok, hoztak süteményt, ők nem tudták, kik ezek, mi románul, magyarul énekeltünk neki, leültünk, volt egy nagy filodentrotta, leültünk az árnyékába, a perzsára, megettük, elmajszoltuk a süteményt, megittük a kólát. Amúgy sose adok én a gyerekeknek, bocsánat, nem reklámozunk semmit, na szóval maradjunk ebbe, hogy ilyen időtétalokat én nem ottam, hagytak, hogy megitták ők, és akkor utána felálltam, és mondtam, na gyerekek, látjátok, hogy nem kell félni a polgármester bácsitól, milyen jó ember, milyen finom süteményt adott nektek, szeretettel fogadott, és milyen nagy irodája van. Mert ha nem lesz, ahol lakjunk, akkor eljövünk ide, mert ő az város atya, árvák gyámola, özvegyek vigasztalója, meg hasonló. Na és láttam nézni nagyon furcsára, de azt is látta, én ezt azért komolyan mondom, és úgy gondolom el tudta képzelni, hogy én itt a magam kis habitusában 20 gyerekkel megkötözök a filodendrája alá, akkor hogy fog kinézni, hogy onnan kipickáljon minket, nem? Na, és hát aztán 3 nap múlva jött egy csomó ellenőr, és akkor mindenféle engedélyeket kaptunk, és úgy elindult ez a párbeszéd, vagy mondhatnánk a partneri viszony a román hatósággal. Tehát mára már nagyon jó, tehát ez az ember hosszú évekig volt polgármestere a városunknak, és mindig küldött egy ilyen nagy láda narancsot, meg banánt, hát főleg a választások előtt. Kérdeztem is, az ortodoxoknak szokott küldeni, és mondta, nem, nekünk küld, mert hát ezek a gyerekek, ha imádkoznak, akkor az nagyon nyerő. Mindig mondják, hogy a kereszténység így és úgy, és hogy védeni kell, és hogyha valahol ledöntenek egy keresztet, akkor tényleg mindenki felszisszen. Most én azt szoktam mondani, hogy nem ez a kereszténység. Tehát Jézus nem azt mondta, hogy arról ismernek fel majd benneteket, hogy mindenhova a kereszteket állítotok, hanem arról ismernek fel benneteket, hogy szeretitek egymást. Tanév végén az egyik kollégám, egyik házvezető megkérdezte, hogy Csaba testvér, az, hogy aki tanul és ügyes, annak adunk diplomát, azt értem. Hogyha jól viselkedett, akkor adunk szép emlékkönyvet. Teleírjuk, pecsét, minden, értem. De van 2 olyan kötözni való trógerkők, akivel nem tudom mit csinálni. Azzal annak mit adjak? Hát mondtam, menjél ki a piacra, a halpiacra, vegyél vagy 2-3 szép halat, és ott a kolostor előtt 2 kövön, 3-on, süsd meg. Nézett komolyan, és azt mondja, segít? Mondom, nem tudom, rajtad fog-e segíteni, de 2000 évvel ezelőtt egy Jézus nevezetű alak, ezt kipróbálta Péterrel, Andrással, többiekkel, neki nagyon bejött. Tanév vége volt egy pár évvel ezelőtt, és olyan tisztán emlékszem most is arra a pillanatra, hogy ugye jöttek elő a gyerekek áldozni, meg hát hogy mondjam, a kicsik, hogy egy kis keresztet kapjanak a homlokukra, szép fehér nyári ruhába voltak, vakáció előtti héten, hát ilyenkor a gyerekek ugye a mennyben vannak, vagy legalábbis nagyon közel. Bementünk az ebédlőbe, hát tetszett filmezni, van 300 gyerek, és zsong, zsibong, minden zege zúg az ebédlőnek, és ott van az éhelyem és az asztalfőn, szépen felállok, ők is felállnak, csend lesz, előttünk párolog a finom húsleves, Isten áldását kérjük a mindennapira, és úgy leültem. És egy olyan férfiú büszkeség, öröm töltött el a szívemet, hogy nem tudtam megszólalni. Kollégák nézték, hogy mi bajom van, és nem tudtam elmondani, hogy jó dolog az asztalfőn ülni. Jó dolog gondoskodni, törődni veletek. Jó dolog, hogy mondjam, hordozni az élet terhét, súlyát, egy nagy család gondját. Jó dolog férfinak lenni, jó dolog élni, jó dolog, hát hogy mondjam, mindebben eljátszani azt a szerepet, amit a mennyei Atya rám bízott.